Süskin parfümjének főhőse, az illatok, szagok megszállottja már az őrületig, de vajon tényleg léteznek-e olyan emberek, akik meg tudják ítélni, hogy valaki milyen ember, féle, rettege valamitől, vagy esetleg szomorú? Kicsit ijesztőnek hangzik, hogy ennyire belénk látnak, de majd nem sokára kiderül, hogy ez igaz-e. Zólyomi Zsolt az egyetlen parfümőr, más néven Orr az egész kelet-európai régióban. Egyedülálló képességei révén megérzi például, ha valaki fél, illetve számos illat kreálásában vesz részt, a legdrágább parfümöktől a toalettkacsáig. Jó reggelt kívánok! Ez tényleg igaz? Ennyire kifinomult és emberfeletti tulajdonságokkal rendelkezik? Hát jó reggelt, azért nem isteníteném magamat. Tény, hogy nagyon, tehát alapvetően sokkal jobb a szaglásom, mint az átlag embereké, ez szinte biztos, merem állítani, mert úgynevezett olfaktív tesztekkel ezt lemérték, mielőtt felvettek a parfümkészítők iskolájába. A másik pedig, hogy az én szakmámban a gyakorlás nagyon fontos, tehát minden nap fejlesztjük ezt a képességet. Hogy lehet ezt fejleszteni? Nagyon egyszerű, vaktesztekkel kirak az ember így egy csomóféle illatot, meg alapanyagot, meg akkordot, és ezt megszolgatja, anélkül, hogy megnézni, mi van ráírva. Ha megszagol egy parfümöt, akkor az összetevőit meg tudja állapítani? Igen, részben elemezünk, tehát analizálunk, szétszedjük alkotókra, részben meg fejben össze is rakunk adott esetben egy-egy illatot már egyből. Ugye ezt tudjuk, hogy mondjuk az állatoknak olyan fejlett a szaglása, hogy a félelmet és egyéb érzelmeket le tudnak venni az emberekből. Ez tényleg erre képes egy ember is? Igen, én is érzek érzelmeket, meg hormonális állapotot, vagy egészségi állapotot egy emberen, de ez régen mondjuk a természeti népeknél a mai napig is ez természetes. Olvastam valahol, hogy meg tudja mondani, hogy egy nő hol tart a menstruációs ciklusában, hát, ez teljesen bizarrul nem hangzik. is napra pontosan, egyáltalán nem bizarr, az világ legtermészetesebb dolga, annak olyan jellegzetes illata van a vérnek, meg pláne. Igen, csak általában a nők ugye használnak parfümöt, ami valószínűleg elnyomja ezeket a természetes illatokat. Nem tudja elég jól elnyomni, ha már az elnyomna mindent, az baj lenne. A természetes tesztillat és a parfüm együtt alkot egy szép dolgot, hogyha jól választott az ember parfümöt. Hogy jut el egy ember odáig, hogy rájöjjön, hogy ezzel kell, hogy foglalkozzon? Nyilván ez valami gyerekkori, bocsánat a kifejezés, egy gyerekkori defekt igen, volt, hogy idáig jutott. Ez jó kérdés, nem nagyon szoktam tudni erre válaszolni. Az tény, arra emlékszem, hogy gyerekkoromban már mindent nem megszagoltam, hanem megfogtam, és ha a kezemmel szagoltam meg, de mindent, tehát tárgyakat, meg embereket, meg dolgokat, meg ruhákat. Tehát gyanítom, igen, hogy nekem sokkal több dolgokat elmond egy illat, mint más embernek, vagy már akkor is informatívabb volt. És akkor innen szerintem ez így alakult. Egyenes út. Egyenes út. Nagyon sok görbe szakasztal, de egyenesen, igen. Azt szokták mondani, hogy a parfüm az egy komoly szexuális fegyver. Létezik olyan parfüm, ami ellenállhatatlaná teszi az embert? Igen, mindenkinek az a parfüm, ami a bőrével a legjobban harmonizál. Jó, hogy mondjam, mert azt én kreáltam. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy ebbe mi van, mert ez nagyon finom. Hát akkord szintjén megmondom, egyébként nem, egy parfümöt azért fizetik, hogy kreáljon illatokat, ez most épp Párizsba megy egy cégnek. Nyilván nem is ismerjük ezeket az összetevőket annyira, ja, okay. Tehát egy-két olyan természetes összetevőt, amit ismerhetünk. Alkoholban van feloldva, mint a legtöbb illat, ezért várunk, hogy elmenjen az alkohol egy picit, nem egyből szagoljuk meg, oké? Ezt érdemes csinálni. És most igazából most kell... Készít saját brandet? Csinálgatom. Ahhoz nagyon-nagyon sok pénz kell, tehát ez komoly pénzügyi befektetés, meg idő. Nekem mind a kettőből nagyon kevés van. Mert pénzből van, de a időből nagyon kevés. Szóval mi van ebben? Ebben van úgynevezett ilyen light floral, könnyű, virágos akkordokkal van megcsinálva. Nagyon jó minőségű, igazi citrusfélék vannak a topon, a kezdetén az illatának, és van benne egy nekem nagyon tetsző kis alkotó, ami a szőlő
nek a leve. Tehát a friss szőlő, mikor leszedi és törik, mondjuk mikor csinálják mustat, annak az illatát adja le. Ezt úgy kell elképzelni egy parfümkészítést, mint egy ilyen boszorkánykonyhát, vagy egy kis rózsalevél, egy kis ez, egy kis az, egy kis szőlő, egy kis alkohol, és akkor ott öntögeti, és közben szagolgatja? Igen, de már rózsalevélből kivontot kell csinálni, meg az alapanyagok legyártása, hogy ilyenek legyenek, tehát hogy folyékony kis löttyök legyenek, az egy külön szakma. Egy modern parfümőr már nem megy el a mezőre, bár egyébként a legjobbak elmennek, az ilyen különleges emberek, akik nem az igazi nagy márkáknak a marketing trendjeit unják, de tény az, hogy egy igazi nagy parfümpari laboratóriumban 10 000 féle alapanyagból választhat az ember a polcon. És korlátlan mennyiségbe keverheti, mármint hogy korlátlan összeállítási kombinációban végtelen lehetőségek vannak. Köszönjük, hogy itt volt, borzasztó érdekes volt számomra, és ha sikerül a saját brand, akkor sok sikert kívánok. Nagyon kedves, köszönöm.